Nos, hát üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban, és hát a újabb videóban, mint Dodó, mint Barmokbolygója csatornán. Ebben a videóban hát itt van velem Zoli. Hello, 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 hello. hello. Ebben a mai videóban viccet félretéve mit fogunk csinálni? Zoli, mit fogunk csinálni? Góni. E, részben. Hát azt van egy olyan, el akarunk kezdeni, ha jó lesz a sorozat, egy olyan sorozatot itt a csatornán, ahol mindig megvettek egy elkeltett hajótán pillanat. Szóval ebben a videóban per sorozatban azt fogjuk csinálni, hogy bármilyen autót vehetünk az aukciós házból, viszont van egy limit, az ami még hozzá az ár lesz. Előbb próbáltunk egy 11.000 kredites limitet, azt előbb kipróbáltuk, hogy milyen tök jól összejött igazából. Most felviszük hát egy 9.000-rel, akkor most ugye 20.000-t fog nekünk kiírni, most mind a ketten elkezdünk egy 20.000-es kreditet, vagy hát egy keresést, amiben igazából veszünk egy autót, ami annyiba kerül. Ja, igen. Úgyhogy igen, ez lesz most a videóterv. Nyilván nem fogjuk tudni, hogy most ki mit vesz, ez majd spontán majd kiderül. Úgyhogy kíváncsi vagyok, úgyhogy Zolika kezdhetjük igazából. Ami fontos, hogy ez nyilván ugye az időre fog menni, tehát van egy ilyen pár percünk ezt az egészet így most megcsinálni, mert hogy azért nem úgy, hogy egész nap itt üljünk. Nos, hát jövünk a tuning részén. A motort azt nem tudom, hogy cseréljek benne. Berakték egy V10-et bele. Azt. Kicsit durva lenne, de maradunk a gyárinál. Nos, hát meg is vagyunk, lett ennyi lóerőnk, igen, amit ott láttok, azért az kicsit durva. Reméljük, hogy azért, hát, tudni is fog majd azért valamit. Ezt most mi? Mindegy, lényeg az, hogy remélem, hogy valamit azért tudni is fog az autópályán, ezt akartam mondani. Most viszont keresünk valami dizájnt neki, mert hát, na mint dizájn azért csak kell. Valami pacek, úristen. Hát ez... Várjatok, semunk egy ilyet. Ez jól néz ki. Ez a lila is eléggé baba. Jó, megvan. Most kérlek szépen. Ez lesz. Őt választjuk. Nos, hát így néznek ki az autónk. A végeredményben egyébként eléggé szép az autó, meg kell hagyni, tehát ahhoz képest, hogy nem egy drága autóról van szó, elég szép. Aha. Ami se rossz egyébként. Csúszik nagyon. Hál' Istennek egyenesbe fog menni.
Nézzük, hogy a kettő izé mit hozott. Aha, hogy ez 20 000. Ez 18 000 volt. Hát úgy értem, hogy keretem belül. Azt mondjuk komoly hülye. Oké. Nos, hát akkor most úgy fogunk elindulni. Vissza fogok számolni, mert a Dudával mindig ránybaszom rá. Amikor Jó. a 3-at mondom a végén, és hát 3... Mi? 1, 2, 3. Elszámolsz 3-ig is a végén. Igen. 3 után. Oké. 3. 1. 2. 3. Már nem nyerheted ezt is, te meg. Hány dolgos autó? Nem tudom. Enyém 700, 800, már nem is tudom. Ebben kevés lesz a 6-os vár. Mennyivel mész? 365. 64, 65. Gyerünk meg, valahogy meg kell csípni. Nekem de ne csipkedjél. Rohadjál meg. Ez jó, oké, első vagyok, oké, nincs gáz. Nos, srácok, ezzel megnéztük, hogy milyen pályán az autó. Hát az Adi ott nyerésre állt, ameddig bele nem esett egy nagyon-nagyon szép autóba. Rohadjál meg. Na mindegy. Viszont most megnézzük, hogy milyen a gyorsuláson az autó, amit hát amúgy nem dragre építettem meg, mert ugye nincs benne összkerék. Viszont... de nem, az nem tudom, ahhoz kell összkerék, ugye Szodi? Micsoda? A draghez összkerék, az kell, ugye? Nem fontos. Ja, akkor nem. Lényeg azt, hogy nem raktam bele, viszont van rajta egy kis draggubi, ami hát hátra segít nekem egy picit majd. Viszont most meg vagyok az Zolit, hogy ide jöjjön, úgyhogy... Nos, hát megékrezett Zoltán is, végre. Na, én azt mondom, hogy itt is legyen a 3-ra indulás. Jó? Jó. 3, 1, bocsánat. Hát, hogy már. 1, 2, 3. Jó, jó, még jók vagyunk, még jók vagyunk, jók vagyunk. És ott hagyott a Toyota. Hogy az a rohadt büdös Nyugodj meg. Nos hát, hát ennyi lett volna ez a videó, ez egy kicsit gyorsabb videó lett, mint a rövidebb, bocsánat, mint a többi. Viszont, ha szeretitek még ilyen Forza 5-ös videót, vagy akár egyetlen, hogy ezt a sorozatot úgymond folytassuk, akkor azt lájkolni, kommentel, mindennel feliratkozással meg kéne jelezni, mert az jó. Igen, az jó. Zoli? Az jó. Igen, szóval köszönjük szépen, hogy itt voltatok ezen a csodálatos nappal, utólag is mindenkinek boldog karácsonyt, vagy nem tudom, mikor megy ki a videó, azért mondom, és előre vagy utólag, nem tudom, mikor megy ki, boldog új évet mindenkinek, és igen, szóval ennyi lett volna, szevasztok. Köszönj már! Hello. Köszönöm, Zoli.